Igen. Na, sziasztok! Itt van az anyám körbeik, és akkor biciklizünk valahol megint, de most nem lesz van ott, hogy itt vagyunk innen a játszótéren, szépek vagyunk, sok. Na, kezdjük is hát. Várjál, be kell Állóvíz? Mindegy, semmi. Várjál. Nino. Miért? De ne szedlopd el. Hát akkor mit csinálok? Hát ragd le szépen. Eladó. Na, még valamit kéne. Valami esetleg, de leesett a láb. Na, láncfölrakás. Várjál. Lánc fölrakás. Anyád, uszodál. Várjál, vissza kell rakni hatusba. Így, kész. Fúj. Motherfucker. Cica. Ki cica? Várjál. El kell indulni. Jó. Mennyi? Mi mennyi? Hát az idő. 40. 1 perc 40 a nagy ész. Darás! Volt egy darás a hátadon. Komoly. Hát ennyi lett volna. Nem értem én, azt mindegy.